De nagyot Max quality. aludtál. Max quality. Egész jó. Na. És te hol vagy? Ja, Ja, kijöttem. itt vagy már kint? Ja, már, hogy már be is join. Ott látlak, no, ott jössz. Na, Gyere, itt vagyok hello. kint. Én már csináltam. Mit is csináltam? Stringet. Hát nekem kéne egy Na gyere. torcs. Az majd itt kapunk elvileg. Még nincs nálam semmi. Itt van egy ládika. Amiben jó belerúgtam. Szétütöm a fát. De hogy? Figyelj Volt már, nálam tök egy jó torcs. karatézik, figyelj te. Volt nálam egy torcs amúgy, de mivel használtam a szétütöttem, így Na, már itt a egy torcs. 60% a durability-nek lement. Szóval annyira nem érdemes ütögetni a fákjával. Vigyázz létre. Fuck yeah. Várjál, itt valamit Nézd szét csak. lehet ütni. Itt vannak potik. De ezek nem potik, ezek a gránátok, te. Ja, várjál, látom. Azt mondja, hogy dobjuk el. Dobjad, Eldobtam. menj el útolni. Jó, hát ott találok még egy fákját. Találtam egy fejszínt. Na, én itt megtaláltam egy ládikát. Várjál. Még B. egy fákja, meg egy bandage. Nálam is van már 3. Szerintem a játék tudja, mire készülünk. Miért? Mire készülünk? Ja, ide lemenni. Meghalni. Szét lehet ütni. 4-et ütök alapjáraton, de kritikába is 4. Jó, már szedtem egy csomó fát. Te vagy egy fanyűvő. Azt hiszem. Amilyen testem van. Hát meg amilyen fejed. Kis Nem tudom, mi a kopi. probléma. Várja, hol vagy? Lementél? Ó, itt kinyitottad a ládikát. Wow. Itt hagytál egy fát nekem. Várjál, jövök. Gyere. Itt suhanok. Csak úgy szelem a... Már 3 fákjám van. Tényleg? Nekem egy mindjárt tönkre megy. Ezt itt lehet ütni? Adjak belőle? Nem kell, várj, ezt itt lehet ütni. Szép, de nincs itt semmi. Na, Kellene, egyet kész egy kis kérdeznék, belet? hogy neked hogy van már olyan axod? Ez volt benne a ládikában. Mm, Hát azóta lootoljak. jó. Azt mondja, hogy lehet dodge-olni. Azt a mekkorát ugrok. Nem vagyok, hogy megyek előre. De én csak oldalra, meg előre tudok dodge-olni, úgyhogy ez nekem nem működik. Az már meg is hat. Várj, ez oda is rálokolt. Azt a... Ráteleportáltál? Elugrott egész onnan rá. Ja, Ja, easy, igen. Na nézzük. És ezt szétszem. Csak fal ez benne. Csicsa. Kaptam egy mást is. Amúgy igen. Nem, már ebben volt egy... az a robbanós gránát. Health-poti. Hát, Csak rá kell harapni. unhealth poti. Na. Szabadság. Jó lesz nekünk ez a síkság, nem? Hova mész? Nem tudom. Várjál. Ez most tök máshogy Erre néz van. ki. De erre van a küld. Szintet léptem. Nem csináltam semmit, és szintet léptem. Mert ez valamit írt erre. Ha azt mondja, hogy ha van nálunk shield, akkor lehet blokkolni. El kell érnünk a tisztást. Várjál, valamit építeni kell. Flame altar. Kellene még kő. Keressünk követ. Itt egy farkas. Segítek a farkasnak. Én nem tudom, ez a farkas bányászik itt, vagy mit csinál? A kővel harcolt. Ott van még egy farkas.
Gyűjtöm a követ. Nem tudom. Na, csinálok ilyen akármit. Flémet. Kész. Nem tudom, akkor lépjen ki. Tudok csinálni workbenchet. Csinálok egy workbenchet. És hova lett? Ja, itt van. Alta lehet váltani az action bar között. Van workbenchünk. Jaj! Véletlenül megütöttem. Nézzük, mit kell csinálni. Van egy questünk. Meg kell találni valami csávot. Jó. De várjál, kéne, hogy csináljak mondjuk egy pickaxe-et. Twig. Gyűjtök hozzá kis botocskát legalább. Várjál, mert lehet, hogy nálam van, meg gyűjtögettem. Mit szeretnél? Twig. Mert van nálam ez az. Twig? Twig, az a kis botocska, vagy vessző, vagy nem is tudom. De mit szeretnél craftolni? Bandot? Pickaxe-et, meg axe-et. Várjál, pickaxe-et tudok csinálni. Várjál, csináltam. Trinkel majd még. Tudok csinálni neked bandot. Akarsz varázsolni? Igen, légy szíves. Meg egy pickaxe-et akkor adjál nekem. Várj, akkor átküldöm, akkor szedjék kavicsot. Addig még megnézem, hogy ment a band is. Meg csinálok majd íjat. Meg kellene ruha, de az most mindegy. Construction hammer az most még skip. Axünk az van. Bandage. Construction hammer, string, campfire. Mi kell? Csinálok egy shieldet. String kell, akkor növényt kell még szedni. Vagy milyen ilyen gazokat. De van mellé tudsz shieldet használni? Mennyi nyuszik, vagy miket vek nyuszi? Mert nagy füle van. Gyűjtök még egy kis stringet. Itt van valami cucc. Valami a földben, mint a arany lenne. Ja, lehet. Itt is van egy farkas. Kő. Jó felé megyek, nem? Annyi, hogy szedjünk majd fát is. Innen? Igen. Tudod, már kelleni fog majd csak a... pickaxe-em van és sima axe-em nincs. Ja, nekem van. Na, kösz. Ó, van gyűrűm. Kell a gyűrű? De ez Stamina minek? meg hát. Ja, várjál, ez ad vissza időt. Beszél. Ez micsoda? Restore time. Visszatölti az időt. Köszi, látom használtad. Miért? Mert most mondjuk mindegy, csak merre kell mennünk? Arra balra föl. Erre? Vagy nézd csak. Erre megyünk, mert itt van fa, azt hiszem. Mert gyűjtök egy kis staminát. Itt van egy csávó, jobbra. Megoldod, mert addig gyűjtök ilyen spórásod, meg shroud. Meg. Egy az nem probléma. Szóval nekem jó jött volna, hogyha van egy sima axom, de...
Vagy Várjál? exem. Lehet, hogy van nálam. Mert klubon van csak. Akkor nem tudok gyártani itt? De tudok, nézd Hm. csak, tudok csinálni egy X-et. Cutting wood. Tessék, várjál, odaadom. Köszönöm. Átment. De amúgy lehet, hogy az, az a rendes favágós fejszel, lehet, hogy az a jobban vágod a fát, mint én ezzel. Onnan jött hang. Mennyit sebzel a fára? 18-at. Aha, én csak 10-et, úgyhogy valószínűleg azzal jobban vágod. Hogy mozog a fa? Itt egy csávó. Két Dark Souls ez a játék. Csak ott már meghaltam volna 3. Amúgy menni kéne, mert 3 perc maradt. Nem baj, mindjárt elvileg itt kiérünk, nem? Valamint elég sötét van még. Mindjárt vágok még fát. Jövök. Nem menjem, ott lehet vannak. Amint sose lehet tudni. Hogy milyen sötét van. Milyen szép az ég. Erre gyere, itt kell fölmenni, nem? Itt nézd, csak itt föl lehet menni. Milyen jó hangja volt. Még följebb. Meg egy gyűjtök staminát. Nincs sötét. Az is fákjával megyek, de... Ó, ott vannak ketten. Vagy az csak egy? Ja, nem, az csak egy. Itt van balra egy. Meg itt van előttünk egy. Ó, rádobtam egy időt. Vigyázz, jön mögötted. Tudom. Arra rádobtam egy gránátot. Kaptam vizet. Nálam is van egy search. De volt valami. Pure patch. Jaj, nem ezt akartam. Ó, lehet riperelni egy equipmentet hír. Meg tud javítani a dolgaidat. Jövök. Itt van valami. Én azt hittem, hogy erre van valami küldi. Fölmész? Menj fel nyugodtan. Olyan sötét van, nem látok semmit. Vedd elő a Itt van egy torcsot. ládika. Azzal szaladok, csak kaptam még 3 bombát. Euréka! Mindjárt nem olvassuk el. Itt tudsz javítani. Igen, ezt mondtam már körülbelül 20 másodperc Ja. ezelőtt. Olyan sötét van, nem látom, hogy hol van loot. Na, itt a blacksmith. De nézd, mert ez most így ki van. Ja, jaj! Azt hittem ez a blacksmith! No. Figyelj, nekem semmi más dolgom nincs, csak itt tartom a shieldet, te meg lelövöd. Jó. De én is lootalok. Na. Ja, bocs. Én kivédtem. Oswald Ja, akartam Anders. nézni, hogy hol van. Ez itt nem valami. Arrébb megyek, mielőtt felrobbansz. Ezt itt nem lehet berobbantani? Ez olyan furán néz ki itt. Aha, de. Vagy nem? Ja, lehet, hogy nem. Hát, lehet, hogy Nem, valamennyit nincs ki tud semmi. el onnan Nem. robbantani, de... De nézd csak, itt van egy ajt. Kösz. Félre nyomtam. Megsebzett téged is? Nem, csak... Engem igen. Van lockpickünk? El tudok csinálni.
Fölnyitja, aztán lecsukja. Van benne valami zöld fegyver. De ugyanannyit sebez, mint a... Mondjuk lehet az egyik kétkezes, a másik még egykezes. Akkor go. Na nézzük. Még itt megvan minden. Akkor mindjárt summoningolunk. Kéne bázist építeni. Várjál, lerakom a csávot valahova. Rá a tűzre rátom rakni az asztalra. Rátom rakni az asztalra? Rá. Most Nem ne rakom rakd rá, el, nagy mert hogy... jön. Ide rakom mellé. Hogy kell lerakni? Tab. A bal gomba. Kicsit főzök. Ez jó. Én addig olvasom az összeset, amit ír. Mármint Quickbe. Forge. Az itt mit villog? You have a weekend, oké. Lehet reszetelni ezt. Ja, lehet, hogy szintet léptünk. Van 2 pontom. Stamina. Sprinting speed increased. Van double jump. Na nézzük, milyen küldik vannak. Van 4 küldi. Clear the elixir. Azt írja nekem a Blacksmith, hogy unsheltered. Szóval kéne neki házat építeni, mert a comfort levelje csak 5. Hát Nem nagyon érzi jól sajnálom. magát itt. Akkor majd csinálunk neki mindjárt házat. Kell követ szedni szerintem. Na várja, még craftolok, akkor kell nekem is egy pickaxe, kell string. Esetleg ebben van. Plant fiber. Én neki tudok szedni mindent, azt mondja, hogy Shift F. Oké. Keresem a bányát. Vigyázz, hogy legyenek. Nem, itt volt egy bányám. Csinálok Keresem, stringet. hova lett. Csinálok egy pickaxe-et. B. Mindegy. Szerintem ezt elrakhatom. Jaj, de várjál, ez kell valami más. Craft root block. Kicsit elbénáztam, mert beástam magam, és nem tudok kijönni. Tudok csinálni gilder, csak animal fuel kell hozzá, grappling hookhoz, meg shroud sport. Itt vagyok mögötted, nézd, csak gyere, világítok. De látom, csak itt egy lyuknak az alján vagyok, tehát nem bírok feljönni. Várjál, segítek. Így, fokkal jobb. Kell szednünk olyan, azt a másik cuccot, azt menjünk bányára. Jó, egy pillanat. Egyelőre nem tudok kijönni. Tudod mit, kiteleportálok? Amúgy tényleg, van teleport. Mennyire eszembe se jutott volna. Beleestem a lukamba. Akkor mindjárt én is keresek kecskét. Kellene kecske, meg kellene még fát vágni, akkor tudnék neked is csinálni vagy ha tudnék még egy ilyen glider csinálni. Jó. Meg mindjárt megnézem, mi kell, mert keresek farkast vagy valamit. Úristen, de világos van, azt a mindent kiszaladtam a sötétből. Hű, kicsit elrontottam Néola. Tud... Egy
kecske ennyire Shift gyorsan tab, shift futni. tab. Várjál, valamit megnyomtam. Bazzi, befut a kecske a fa mögé. Én erről, te arról. Valaki csak Hát de elkapja. nem hiszem el. Elfogyott a... És inkább... azt hittem leesek. Mindegy. Inkább leugrott, mint hogy a miénk legyen. Te nehogy leessél. Igen. Én egyet találtam, de... Elfelejt, kellene még nyilat csináljak, mert... Már itt van méz. Jöttek méhek. Jaj! Megtámadtak a méhek! Segíts! Meghaltam. Igen. Én meg fejszébe ütöm a méheket. Még jó, hogy nem volt nálam semmi. Hallod, segíts, már nem tudom megölni őket. Jó, pillanat. Na van itt még egy, várjál majd hát innen a dombra. De miért nem tudom, akkor várjál nagy fegyverre. Leütöttem őket! Leütöttem a méheket. Most kereslek. Ahogy. Meg vagy. Itt vagyok. Elnézem, van még... Leütöm. Egész gyorsan vágom ezzel a fát. Mit is keresünk? Ja, állatot. Várjátok, Nálam hogyha van lett animal volna. fur. Nálam egy, vagy három van, úgyhogy már csak egy 2 kell. van, adom, Akkor... mert itt volt valami, amit fel tudtam szedni. Egy ilyen kis... Mikor hulla gondolom. Várjál. Nem, egy ilyen... le volt terítve. Egy ilyen... Ja. shelterbe. Gift. Várjál, mi kell nekem az íhoz? Twigs. Ja, odaadtad? Akkor még kellene, fát kéne vágnunk. Hol tudunk lejutni a shroudba? Van kajád? Adjak valamit? Hát Mert van nálam blueberry blueberry. kéne. Van nálam 16. Ja, várjál, van víz. nálam 8. Akkor jó, akkor nem adok. Én is húzok egyet, meg vízből is. Akkor lesz buffom. Na, már megint lement. Mi? A kecske. Ja. Lehet itt le van hullával lent már. Vágtam egy kis fát, biztonság kedvéért. Nem tudom mire kell még. Itt egy, azt hittem kecske, de nem, ez valami ilyen... Akármilyen csávó. De megölöm. Valahol is, remélem egyedül van. Ez mi? Hűha, adjál neked. Na, Mert akkor shield-eljövök. Majd ott lő az íját. amúgy Fölfogom. honnan kaptad a múltkor azt a jó vendet? Innen valahonnan. Hiszem itt volt a chestbe. Meg 6. Ki kell mindent lootolni, meg kellene. Nyomja HP-t, mert lejjebb van. Ebbe is volt valami kard. Rusty Shortsword. Salvage. Új, ez mi ez? Ó, Az, ami leviszi az idődet. Viszont ezeket nem tudom mik. Szét lehet ütni. várjál, nekem maradt 3 percem. Itt fönt van valami a location abónál, azt hiszem. Tudod, várj, valonnan meglőtt egy íjász, de honnan? Onnan ne. És csak. Na, honnan? Hol lövöd? Itt. Nem rossz ez a kétkezes, csak nagyon lassú. Várjam, ott vannak sokan. Neked mennyi időd maradt? 2 perc. Shout survival lesz.
Gyere, mert itt jönnek. Hát mi? Azaz. Mert az egyik az OP, az egyik az sokat szakad. Ez. De mintha jött volna még egy, nem? Ez berobbant. Nem én voltam. De nem tűnt robbanósnak. Másfél percen maradt. Ja, Itt van az és csak gyere cucc. ide. Yeah. Ne menj bele a pirosba. Jó. Gyere itt, várj, hogy menjek előre. Hol vagy? Ja. Itt. Mehetünk? Próbálj meg elfutni előle, hogy én megpróbálom tankolni. Miért hol van? Hol van? Ott. Az mekkora cseles volt! Nem kell mások? No bandage-et várj. Vigyázz, az sokat csinál. Oké, meghalt. Na, ebben volt valami X. Meg valami sisak. Majd nyomunk HP-t. Az az egye ütött meg, és mennyit sebzett. Tainted X. Összes többi fedőt kihúzom.